Sziasztok! Most a rakott cukkinist receptet készítettem el. Nagyon egyszerű, nagyon finom. Hozzávalók: 1,5 kg cukkini, 70 deka darált hús, 20 deka rizsa, 2 vöröshagyma, só, bors, paprika, 1 doboz tejföl, kevés olaj elkészítése. A hagymát megdisztoljuk, felvágjuk, karikázzuk, megdisztoljuk, beletesszük a húst, azt félig megfőzzük, megpirítjuk. Ha ez megvan, akkor belöntjük rizsával, azt félig megfőzzük, közben a cukkinit egyszer egyes kockákra vágjuk, külön tálba tesszük, míg ha elkészült a ragu, akkor a cukkinivel összekeverjük, azt tálba tesszük. Ha ez megvan, akkor utána tejföllel lekenjük a sütőbe, így, a sütőbe, készre sütjük. Jó étvágyat hozzá! Sziasztok!